Jó, tehát... Kolléganő, hozzá Jó, hónap van nem ér, nem mondom. olyan gyönyörű, hát a gyerek aztán kirakítottad. Úgy örülünk, hogy megszereztáltam annak idején. Gyönyörű. Kérem. Őket bányomjátok. Királyt ez a leánk az aljából, hogy az ilyen szép. Mondtam neki, hogy bizony, nem se tudok, mert rajta sőt, büszke vagyok rá, hogy ilyen szép leánkunk van. De ez már régen volt, nem? Azóta már... Nem szép a feleség, ez már nem mondják ilyen. Nekem még mindig olyan szép. Most mondhatom, hogy mindenkit köze foglalt neki, úgyhogy most mondhatom. De van lába, mindjárt oda függöztem. Zsomi, hol van az a kifléd? Hova raktad megint? Beszóltál. Neki támad. Ugyan megmarad? Itt Várjál! Ez akár hasonlán. Jó, ne? Hát te tartsad meg! Kismartát Marci vagy. Sikós veszi. meg kell vetni rajtad kiskelet. De mindjárt putitba lesz.